A versenyhivatal célja védeni és elősegíteni a versenyt, mint a hatékony gazdaság működésének egyik feltételét. Az eljárások során adatbekérésekkel jut információkhoz a versenyhivatal. Információkat kérhet más hatóságoktól, illetve az eljárások során ugye adatbekérések formájában tájékozódhat. Miért kezdeményezték a 4 mancs vizsgálatát? Volt-e valamilyen külső megkeresés, vagy maguktól tették? Érkezett a magatartással kapcsolatos piaci jelzés, ugyanakkor lényeges, hogy valamennyi fogyasztókkal szembeni tisztességtelen kereskedelmi gyakorlattal, fogyasztói döntések tisztességtelen befolyásolásával kapcsolatos eljárást hivatalból indítjuk, tehát nem vagyunk kötve a bejelentés vagy panasz tárgyához alapvetően. A GVH észlelte, hogy a 4 mancs alapítvány az állatvédelemért 2006 évtől olyan tartalmú kommunikációkat jelentetett meg, melyek szerint a libáknak a kényszer tömése, illetve a libáknak és a kacsáknak a tolltépése állatkínzás, és felmerült, hogy ezzel kapcsolatban a fogyasztói döntések tisztességtelen befolyásolása, a fogyasztókkal szembeni tisztességtelen kereskedelmi gyakorlat valósult meg. Ugyanakkor az eljárás indításakor nem volt egyértelműen megállapítható, hogy az alapítvány mögött van-e valamely vállalkozáscsoport, az alapítvány vállalkozásként minősülhet-e, magatartás a piaci magatartás-e. Ezt a versenyfelügyeleti eljárás során lehetett tisztázni, az azt megelőző eljárási szakaszára nem volt alkalmas. Megkerestük ennek kapcsán nyilván, mármint hogy a tény feltárása kapcsán, hogy van-e valamely vállalkozás mögöttük, miként folytatják a tevékenységüket, a pozitív, illetve fekete listán szereplő vállalkozásokat, 13 élelmiszerláncot, a fővárosi főügyészséget, a magyar és az osztrák cégbíróságot, illetve a fővárosi törvényszéket is. A feltártak alapján nem volt megállapítható, hogy valamely vállalkozás csoport állna az alapítvány mögött, illetve nem volt megállapítható, hogy vállalkozásként minősülnének, illetve a magatartásuk piaci magatartás lenne. Előbbiekre tekintettel pedig az eljárás megszüntetésre került, lévén, hogy ezek szükségesek a magatartásnak a versenytörvény, illetve a fogyasztókkal szembeni tisztességtelen gyakorlat tilalmáról szóló törvény alapján való értékeléséhez. 2012. februárjában indítottuk az eljárást, 2012. júniusában került megszüntetésre. Egy-egy eljáráson jellemzően egy-két fővizsgáló dolgozik, de értelemszerűen többen is segítik a munkájukat. Követték a sajtóban a 4 mancs alapítványa kapcsolatos polémiát? Nyilván figyelemmel kísérjük a sajtó megjelenéseket, és a megjelentek áttekintése után értékeljük, hogy mi az, amire érdemes lehet kitérni, mi az, amit mi magunk is utána értékelhetünk, mi az, amire érdemes lehet rákérdezni. Rákérdezni egyébként nyilván tudunk adott esetben az eljárás alá vont vállalkozásnál, akár harmadik félnél olyan típusú információkat is bekérhetünk, ami üzleti titkot képez, nyilván utána ennek megfelelően fogjuk kezelni és a beérkezett adatokat. Milyen forrásokból kérhetnek be adatokat? Konkrétan bemehetnek egy adott szervezethez, és elkérhetik az iratokat, vagy betekinthetnek-e bármibe? Alapvetően egyrészt kérhetünk adatszolgáltatást, úgy az eljárás alá vonttól, mint harmadik felektől, bekérhetünk olyan információkat is, amik üzleti titkot tartalmaznak, utána nyilván ennek megfelelően kezeljük az információkat, beszerezhetünk információt más hatóságoktól is belföldi jogsegély keretében, illetve visszatérve konkrétan a kérdésre, természetesen szemle keretében is például tudunk információkra szert tenni, mert az eljárásokban a legtipikusabb az az, hogy adatszolgáltatásra hívjuk fel az eljárás alá vontat, vagy más vállalkozásokat, például akár kiadókat, akiktől megkérünk megjelenési adatokat kommunikációkról, vagy adott esetben versenytársaktól, piaci jellemzőkről. Alapvetően annyit tudtunk megállapítani, hogy megkeresések alapján nem volt olyan információadat azonosítható, hogy valamely vállalkozáscsoport állna az alapítvány mögött, közhasznú tevékenységet végeztek így vállalkozásként, nem minősülhettek, illetve piaci magatartásként nem volt magatartásuk értékelhető. A 4 mancsal kapcsolatban alapvetően az a vád fogalmazódott meg, hogy igazából a magyar cégek külföldi konkurenseit szolgálná a 4 mancs tevékenység azzal, hogy a magyar
kacsák, libák tartásával kapcsolatos vádakat fogalmaz meg. Most ezzel kapcsolatban releváns az, amit a versenyhivatal döntött, vagy látott? Annyiból lehet releváns, nem áll a rendelkezésünkre a vizsgálat alapján olyan információ, mely szerint valamely vállalkozás vagy vállalkozáscsoport állna az alapítvány mögött. Ez azt is jelentheti, hogy akkor valószínűleg nincs is, vagy csak annyit jelent, hogy önök nem találtak? A megkeresések alapján nem került feltárásra ilyen információ. Azt észleltük, hogy 2006 évtől olyan kommunikációkat jelentettek meg, melyek szerint a libáknak a kényszertömése, libáknak, kacsáknak toltépése állatkínzás, és ezek kapcsán felmerült, hogy megtévesztőek lehetnek-e, fogyasztói döntések tisztességtelen befolyásolására alkalmas-e. Ahhoz viszont, hogy ezen vonatkozásban értékelni tudjuk a magatartást, előbb meg kell állapítanunk, hogy a törvény hatálya egyértelműen fennáll-e. És ezt az előkérdést tisztáztuk, mivel az előkérdés tisztázásánál arra jutottunk, hogy nem tekinthető vállalkozásnak az alapítvány, és magatartása nem piaci magatartás, ezért az eljárás megszüntetésre került, és a további értékelésre nem került sor. Tehát a konkrét versenyfelügyeleti eljárás lezárt, a megszüntető végzésben foglaltakkal egyetértett a versenytanács, illetve a bíróság is, és ezen kívül pedig nyilván bárki élhet piaci jelzéssel, amennyiben új információt tartalmaz, akkor azt nyilván értékeljük és megvizsgáljuk, hogy szükséges-e új eljárás indítása.